Nem csináltam még ilyet, de a minap kaptam egy e-mailt, és most ebbet is betekintést nyerhettek, egy UFO felvétel első kézből. Szia Paxel, az alábbi YouTube-os link. Ezt a videót már nagyon rég el szerettem volna küldeni valakinek, de nem nagyon jutott eszembe olyan ember, aki foglalkozna is vele. Jó helyen jársz. A felvétel készítője csupán annyit kért, aki Buzásné Kósa Edina, hogy a leírásban említsd meg a nevét, akinek a felvételt elküldte, őt Rulek Zoltánnak hívják, ő nem én vagyok. Szerintem nagyon érdekes, főleg, hogy számomra ez az első magyar kézből kapott és látott felvétel. És végre nem 240p-s felbontásban van. És itt van az alábbi videó is. Egy UFO felvétel első kézből. Egy eredeti UFO felvétel első kézből, az a címe. 188. gondolom bejegyzés. Eddig az e-mail alapján ez egy nagyon ígéretes felvételnek, videónak tűnik. Itt van a videó, egy eredeti UFO felvétel első. Eredeti UFO felvétel. Eredeti. Szóval nem valami kamu videóról van szó. UFO felvétel. Hát itt az UFO az mit takarhat? Még hogyha nem is a földön kívülieket takarja, tudjuk, hogy az azonosítatlan repülő tárgy az UFO-nak a rövidítése, szóval, hogyha valami földi eredetű és a felvételen látható dolog, akkor is izgalmasnak tűnik, és remélem, hogy most már én is mutathatok nektek valami érdekeset is, valami valósat és érdekeset. Legalábbis eddig az e-mail alapján ez nagyon úgy néz ki. Itt is van a videó, de először nézzük meg a kommenteket, mert ott rögtön kiderül a vélemények alapján, hogy egy kamu videóról van szó. Ahogy gyorsan elhúz, az félelmetes. Nincs az a drón, ami így csinál. Ugye a felvétel monitoron keresztül tök olyan, mint egy bogár. Itt van egy szkeptikus. Hát az biztos, hogy nem vette volna fel a kamera. Zoltán válasza. Olyan, mintha észre is venné a kamerát. Ki tudja, milyen fejlett technika van már benne. A világon annyi minden van, amiről nem tudunk, és tud az emberiség. Én készítettem a felvételt, Zoli mindent tökéletesen elmondott a körülményekről, ez se több, se kevesebb, ez így történt. A felvételen semmilyen korrekció vagy utómunka nem történt. Jó, ezt mindjárt megnézzük. Ezt láttam, és Zoli rendelkezésére bocsátottam a videót, aki jól összefoglalta a lényeget. Ezúton is köszönöm szépen. Nézzük a videó leírását is. A videóban vágott és eredeti formában is található egy rövid felvétel. Szóval látunk majd egy vágottat és egy eredetit is. Egy UFO-nak nevezhető jelenségről, amit Buzásné, igen, Zalában, Nagykanizsa mellett új udvar település 2021, de gondolom ez a videóban is elhangzik, de mindjárt megnézzük. Ez kapcsolódó tartalom, ez nem tudom, hogy mi. A videóba bevágott anyag további elemzésre, közzétételre szabadon felhasználható. A kérés ez esetben csupán annyi, hogy a leírásban legyen feltüntetve, kitől származik. Na jó, hát akkor nézzük meg a videót, aztán remélem, hogy a felvétel is, itt van a felvétel is benne. Jó, hát akkor nézzük meg a videót. Sziasztok! Egy kedves hölgyismerősöm bocsátotta rendelkezésemre a következő rövid, 13 másodperces anyagot, amiből az utolsó jelentéktelen másodperceket levágtam, amikor nyilakkal egyértelművé tettem a benne lévő látnivalót. Ez fontos ilyenkor, hogy lesz egy olyan videó, ami ugye egyértelműen szerkesztve van, hogyha már valamit is rápakolunk, mondjuk egy nyilat, akkor az már egy szerkesztett felvételnek minősül, de ettől függetlenül az eredeti felvételt is odaillesztem. De ettől függetlenül az eredetit is láthatjuk majd a videóban, ami elvileg 13 másodperces anyag. A vágott után, úgyhogy az sem veszett el. Hát szerintem nyugodtan nevezhetjük exkluzívnak ezt a videót, mert ez az UFO felvétel, amit tartalmaz, nem került továbbításra se kereskedelmi tévécsatornákhoz, se közösségi média fórumokra, sehova, csak hozzám. A következő a történet. A felvétel 2021. május 28-án. Igen, ez kb. Egy éve történt, ez egy június 3-ai videó, 21-es. Hát egy kb. Egy éves felvétel. 23 óra 09 perckor készült, Zalában, Nagykanizsa mellett Újudvar településen. A hölgy, akit Buzásné Kósa Edinának hívnak, kiállt dohányozni az ablakba, felnézett az égboltra, ami teljesen tiszta, felhőtlen volt, és ahogy nézegette a csillagokat, egyszer csak egy pillanatban megjelent a képben egy narancssárga, ellapított fényjelenség, ami jóval nagyobb és fényesebb volt bármelyik csillagnál. Úgy villant be a látképbe,
hogy egyszerűen csak ott termett, mint a filmekben látható térugrások alkalmával. Lassan haladni kezdett a... Szóval van egy felvételünk, Edina elkezdett videózni, és egyszer csak megjelent a felvételen valami. Nézőpontok. Bár azt mondta, hogy UFO felvételről van szó, eredeti UFO felvétel, idegen űrhajó van itt a leírásban, mint címke. Balra, mire Edina előkapta a telefonját és videózni kezdte. Míg be tudta zoomolni a kamera, vagyis kiélesítette valamennyire a képet, addigra megállt az a valami, pár pillanat múlva pedig nagy sebességgel elrepült jól láthatóan kifele az űr irányába. Kirepült az űrbe. Ezt is tudjuk. Legalábbis úgy látszik a felvételen. Most már nagyon kíváncsi vagyok. És idejében még elég homályosan látszik, ezért nyíllal jelöltem a felvételen. Viszont mire megáll, hát azt is jelölöm nyíllal, ahol már megállt, na mindegy. Tehát ahol megállt és majd elrepül, ott már tiszta a kép. A közvilágítás utcai lámpája szándékosan maradt a kamera látószögében, hogy legyen viszonyítási alap, úgyhogy ezt is nagyon ügyesen tette Edina. A csillagok viszont egyáltalán nem látszanak a felvételen, ahhoz már túl gyenge volt a telefon. Tehát ez is nagyon jól szemlélteti, hogy mennyivel fényesebben világított, mint a... A csillagokat nem is láthatjuk a felvételen. A csillagok, tehát csak a közvilágítás lámpája és ez a valami látszik a felvételen. És egyébként nem éjszakai, hanem normál módban készült a felvétel egy Galaxy S9-essel, de hát kimászkál alapesetben 4K-s kamerával. Azért mondom ezt, mert a felvételt ennek tudatában kéne minősíteni, hogyha valaki azt mondja. Azt olvastam az e-mailben, hogy ez nem egy 240p-s felvétel, ugye? Aha. Az első magyar kézből látott felvétel is végre nem 240p-s felbontásban van. Szóval ez valami olyan felvétel lehet, ami jó minőségű. Bár most Zoltán állításából pont az jön le, hogy ez valami olyan felvétel, hogy pont magyarázkodnak a felvétel minőségét illetően. Kamerával. Azért mondom ezt, mert a felvételt ennek tudatában kéne minősíteni, hogyha valaki azt mondja, hogy fű, ilyen gagyi, meg olyan gagyi. Tehát tudni kell, hogy egy szimpla telefonnal készült, és nem is éjszakai üzemmódban, vagy hogy nevezik ezt a dolgot. Jó. És na mindegy, én elmeséltem, hogy mi történt, akkor most már csak annyit, hogy én nem azt mondom, hogy idegenek, de hogy UFO az biztos, hisz... Nem azt mondom, hogy idegenek, de idegen űrhajó van itt a leírásban, mint címke. Repülőcsészaj, fejlettebb civilizációk. Jó. Végül is én is ilyen címkéket szoktam megadni a videóimnak, bár nem ilyen végleteket, de ellentmond. Én hiszek is benne. Jó, mindegy. Minden azonosítatlan repülő tárgy UFO, Unidentified Flying Object, UFO, magyarul azonosítatlan repülő tárgy. Aztán, hogy valójában kik azok, akik UFO-ként állítják be magukat, erről nekem határozott véleményem van, amit el is mondtam egy korábbi videómban, annak pedig a linkje itt lesz a leírásban, könnyen megtalálja, akit érdekel. És akkor most lássuk, ahol nyilakkal jelölöm a látnivalót, utána pedig az eredeti vágatlan felvételt. Ha telefonon nézitek, akkor legalább árnyékban vagy minél sötétebb helyen, de inkább laptopon vagy asztaligépen ajánlott, hogy biztosan látszon minden, mert éjszakai felvétel és telefonnal készült. Itt kezd rá zoomolni. Hát én még nem látok semmit. Igen. Itt tisztul ki. És itt fog elhúzni. Most pedig jöjjön az eredeti, a vágatlan felvétel, hogy bárki letölthesse és felhasználhassa további elemzés vagy videókészítés céljából. Ez az eredeti felvétel. Bocsánat, csak lefagytam. Ennyi volt az újudvari UFO jelenség, és ahogy az előbb mondtam... Tessék. Na, újra meg kell, hogy nézzem, mert ezt nem hiszem el. Újra. Nem. Csak próbálom a címet
és a látottakat is összehozni egy eredeti UFO felvétel első kézből. Eredeti. És vagy videókészítés céljából. Na jó, azt nem hiszem el. Valami olyasmit is olvastam itt a kommentekben, hogy hol is volt az? Olyan, minthogyha észre is venné a kamerát, és ki tudja, hogy milyen fejlett technika van már benne. Nem hiszem el. Senki nem látja azt, amit én látok? Senki. Lampion. Na számomra ez a hihetetlen. Na jó, letöltöm a felvételt és megnézzük. Le is töltöttem a felvételt és beraktam a Vegasba, ráraktam egy gammát és egy maszkot. Kicsit jobban látszódjon minden a felvételen. Megpróbálok kevésbé sértő lenni és kicsit diplomatikusan is fogalmazni, úgyhogy ne bántsak meg senkit, de ezt a világító pontot, ezt a felvétel készítője szabad szemmel nem is láthatta. Azt elhiszem, hogy a telefon kijelzőjén látta azt, hogy mit vesz fel, de ezt szabad szemmel nem is láthatta. És mindjárt elmondom, hogy miért. A felvételt én 3 részre osztottam, így pár perc alatt, így amit megnéztem. Az első rész az, amikor így homályosan látjuk, a második rész az, amikor tisztán látjuk, és a harmadik rész az, amikor ez a pötty elhagyja a felvételt, vagyis nem látszik majd. Szóval ezt a 3 részt elemezzük ki. Kikockázva természetesen. Az a baj, hogy most egy olyan helyzetbe érzem magam, van az az érzés, amikor a nagyidnak próbálod elmagyarázni, amikor tanított számítógépezni, meg stb. Megpróbálod neki elmagyarázni, hogy mi az az egér. És pont ugyanezt érzem most is. Egyértelmű dolgokat kell elmagyaráznom. És van bennem egy kicsi csalódottság is, de mutatom. Itt az első rész. Kicsit nagyítunk rajta. És a minőséget is felvesszük legjobbra. Na szóval, ez az első rész. Itt van a pontunk. Ha így képkockánként lépegetünk, akkor látszik, hogy a pontunk pontosan úgy mozog, és ez itt talán jól látszik. A nagy fényhez kell viszonyítanunk, a közvilágításhoz. A pontunk pontosan úgy mozog, legalábbis nincs fókuszban az a kis pont, később majd fókuszban lesz, de most még nincs, de itt látszik, hogy a pontunk pontosan úgy mozog, ahogy a kamera mozgása. Ahogy a kamera svenkel. És ezt nem tudom érthetőbben elmagyarázni. A kamera svenkelése pontosan ugyanaz, mint a pontnak a mozgása. De térjünk is rá a második részre. Erre a részre, amikor a pontunk fókuszba kerül. Látszik, van egy kis ilyen remegés a pontban. És ezt is megpróbálom egyszerűbben elmagyarázni, de azért mégis érthetően. Azért remeg ez a pont itt. Azért remeg, mert ez a pont a kamera lencséjén képződik, és nem a környezetben. És ez a lámpa azért nem remeg, mert ez a környezetben van, de ez a pont itt, ez azért remeg, mert leköveti a készítőjének a kezének a rezgését, mármint a kamera rezgését. Ahogy remeg a kezünk, minden felvételen szokott általában remegni a kezünk, és itt is ez látszik ezen a ponton. Ez a pont a kamera lencséjén képződik, és nem a környezetben.
Ezt talán így tudnám egyszerűbben megfogalmazni. És egész végig ez látszik itt ezen a részen. Van egy ilyen kis apró remegés a ponton. Látszik. És térjünk rá a videó legbeszédesebb részére, a harmadik részre. Azt nem láttuk, hogy ez a pont hogy került a felvételre, de azt látjuk, hogy került ki belőle. Lépegettünk lassan, és itt eltűnik egyszer csak. Nem hiába tűnik el. A beesési fényszög miatt tűnik el. Egy idő után már nem tud képződni a lencsén. Ez a lens flare jelenség, amit úgy tudnék megfogalmazni, hogy fénytükröződés a lencsén. Ez a legbeszédesebb rész. Itt nyer bizonyosságot az a feltételezésem, hiszen itt nem egy objektumról, nem egy tárgyról, nem egy fizikailag is fogható tárgyról, hanem egy fényjelenségről van szó. És itt is megfigyelhető a kamera mozgása. Szinte leköveti. A kamera svenkelése szinte ugyanaz, mint amit az állítólagos objektumunk lekövet, vagy csinál. Vagy repül az űr felé. Szinte ugyanaz a mozgás. Ennyi. Ha jól emlékszem, azt mondta a kedves Zoltán, hogy a felvétel készítője jól tette azt, hogy benne hagyta a közvilágítás fényét is a felvételbe. Hát pont nem. Mivel hogyha a közvilágítás fénye nem lenne rajta a felvételen, akkor ez a pont sem jelenne itt meg. Szóval pont nem tette jól. És itt is látszik, hogy amikor már kiesik a szöge, már egészen a felvétel szélére kerül a fény, akkor a mi pontunk se látszik. De visszatérve tudom, hogy a sokaknak nem lesz elég ez a bizonyíték és ez a magyarázat, ezért ugyanezt a felvételt megpróbálom én is itthon reprodukálni most ebbe a pár percben. Lehúzom a redőnyöket, felkapcsolom a lámpát, behozom a telefonomat, és ugyanezt reprodukálom itt helyszínen. Pillanat. Itt is vagyok, lehúztam a redőnyt, kb. 1 percbe se telt, mire megcsináltam a felvételt, felkapcsoltam a lámpát, és szinte ugyanazt tudtam produkálni, mint amit a felvételen is látunk. És nyugodtan menjetek csak ki éjszaka. Irányítsátok a telefonotokat a fény felé, egy erősebb fény felé, mondjuk a közvilágítás felé, és meglátjátok majd szinte ugyanígy, ilyen formában rajta lesz ez a kis fénypont a felvételen. Ezt a pattugást azért csináltam, és mozgattam egy kicsit a kamerát a kezemben, hogy lássátok, hogy a nagy lámpa, a főfény, az nem mozog fel és le. Nem mozog a nagy lámpa a kamera rángatásával. De a kérdéses pont az már igen. És pontosan ugyanez játszódik le a már elemzett felvételen is. Szinte pontosan ugyanez, csak másfajta környezetben. Nagyon, de nagyon remélem most már, hogy ennyi elég is volt magyarázatnak. Akinek még ez sem volt elég, akkor már nem tudom, hogy mit mondjak. Azért is csináltam meg egyébként ezt a rövid kis videót, mert a Fekete Teremben napi szinten utasítok el hasonló felvételeket, ugyanez a jelenség látható rajtuk, és gondoltam, hogy ha megcsinálom ezt a videót, ezentúl már nem lesznek hasonló észlelések. És nem is értem olyan, mint hogyha az emberek nem fogtak volna még a kezükben kamerát, és nem láttak volna még tükröződést. Tudjátok, hogy nálam jobban senki sem hiszi azt jobban, hogy nem vagyunk egyedül, de ne forduljunk át a ló túloldalára. Mert akkor azt fogjuk elérni vele, hogy a téma alapból megkapja majd azt a megbélyegzést, hogy ez egy hülyeség, amit persze nem akarunk. És tudom, hogy az ember ilyenkor egy picit csalódik, amikor egy ilyen felvételt készít el, és az ember ilyenkor valami nagy dolognak szeretne a részese lenni, és ilyenkor csalódik benne. Jaj, nem áll, pedig azt hittem, hogy valami nagyon nagy dolgot rögzítettem, de nem szabad mindent felfújni. Mert ez talán a legnagyobb hiba ebben a témában, amit az ember elkövethet. Remélem, hogy most már ezen videó hatására egy kicsit csorbul ezen felvételeknek a megjelenése a nyilvánosság előtt, és csorbul ezen felvételek beküldése a Fekete Terembe. Nagyon remélem, és ezért is készítettem el ezt a videót, mert ez egy nagyon jó példa volt arra, hogy hogyan ne csináljunk
bolhából elefántot. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, köszönöm szépen, hogy meghallgattátok a véleményemet, a következő videóban találkozunk. Ez egy ilyen rövid kis videó volt, de muszáj. Úgy éreztem, hogy muszáj. Köszönöm, hogy itt voltatok. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!